Sziasztok! Ebben a kis napi vlog videómban most értem haza a Lidlből, vásároltam, egy kis tisztálkodási szereket, kis hűtőbe való dolgokat, kutyusomnak kutyakaját. Gyerekek, 23 000 forintot kellett kicsengetni. Kérték, hogy készítsek nekik hamburgert, hozzá hamburgerpogácsat, és vannak a hambik. Ezt a sushi boxot én nagyon imádom. Vannak hozzá ilyen kis szószok, szójaszósz, wasabi, bér, meg is kóstolom. Rafinom. Nagyon szeretem. Várja a kajáját, ugye Stitch? Eljöttünk kirándulni Lilafüredbe. Mi? Vízesés. Mi? Ja. Ja. Van is beleraktok? Igen. Itt az új lakásunk, ide fogunk beköltözni. Mikes házas kaptuk. Én biztos, hogy Gyerekek most választanak. Itt a Lilafüredi palotaszálló. Alatta ilyen kis barlangok vannak. Itt virágos kert, gyönyörű virágokkal tele. Van itt egy kis játszótér is. Szív. Várjál!